Sziasztok! A házi sörfőzés során az egyik nagyon fontos tényező, hogy az alapanyagunkból a lehető legjobb végeredményt kapjuk, az az erjesztés hőmérséklete. Általában szobahőmérsékleten is elfogadható eredményt lehet elérni a sörök többségénél, de hogyha igazán jót akarsz, akkor egyrészt érdemes mindig az adott főzethez használt élesztőnek a lehető legideálisabb hőmérsékleten erjeszteni, másrészt azt is nem tudom, hogy tudtad-e, hogy a hőmérséklet változtatásával a sörnek az ízét és az illatát is lehet befolyásolni, szóval az erjesztés hőmérséklete nagyon nem mindegy, főleg, hogyha azt is figyelembe vesszük, hogy például a kveik élesztőknél akár 30 fok fölötti hőmérsékletre is szükség lehet, egy lágersör elkészítéséhez pedig 10 Celsius alatti hőmérséklet szükséges. Innentől kezdve látható, hogy egyszerűen szobahőmérsékleten nagyon sok minden nem valósítható meg, ráadásul az igazán jó eredmény eléréséhez arra is szükség lehet bizonyos söröknél, hogy az erjesztés során ne állandó legyen a hőmérséklet, hanem néhány napig valamennyi, aztán néhány napig megint más, aztán a legvégén meg egy harmadik hőmérséklet akár, és ideális esetben ráadásul az lenne a legjobb, ha ezt úgy tudnánk elérni, hogy az elején beprogramoznánk, és akkor onnantól kezdve ez magától megtörténne, ne kellene vele még külön foglalkoznunk. Nos, nyilvánvalóan ezt a szobahőmérsékleten tárolt erjesztő tartályban nem tudod megcsinálni, ehhez már szükség van egy erjesztő kabinra. Ebben a videóban azt fogom megmutatni, hogy egy használt hűtőszekrényből, egy ilyen terráriumi fűtőkábelből és egy ilyen programozható hőmérsékletvezérlő egységből hogyan lehet elkészíteni egy olyan erjesztőkabint, ami mindezt tudja, amiről eddig beszéltem. Tartsatok velem ma is! Természetesen mindenre létezik gyári megoldás, annak, aki nem akar barkácsolni, és hát anyagilag viszonylag jól van eleresztve. A Keglandnak is van olyan angolul fermentation chamber, tehát erjesztő kabin terméke, ami egy hűtőszekrénynek néz ki, tulajdonképpen lényegében az is, de fűtés is van benne, és mind azt tudja, amiről eddig domáltam. Hát igazából, hogyha van 8-900 euród, akkor egy ilyet beszerezve a legegyszerűbben meg tudod mindazt oldani, amiről a videó bevezetőjében beszéltem. Egyébként a Hopline-nál meg is lehet rendelni ilyeneket, szerintem, hogyha írtok nekik, akkor tudnak nektek ilyet rendelni, és tudnak ilyet hozni, berakom a linkjüket a videó leírásába. Hát nekem nincsen 8-900 euróm erre, hogyha viszont te is ilyen vagy, akkor hát ugye nem nagyon marad más, mint a barkácsolás. Két lehetőséged van ilyenkor, vagy az, hogy készítesz mondjuk OSB-ből, vagy rétegelt lemezből, vagy tulajdonképpen bútorlapból vagy bármiből egy szekrényt, amit hőszigetelő anyaggal kibélez, és akkor abba valamilyen fűtést bele barkácsolva a magasabb hőmérsékleten tartást meg lehet oldani, de hát ott ez csak egy ilyen félmegoldás, mert ott a hűtést viszont nem annyira lehet megoldani. Erre a legegyszerűbb, hogy eleve egy olyan hőszigetelt és hűteni is képes dolgot veszel, ami már készen van. Hát mi ez? Nyilván ez egy hűtőszekrény, ami tulajdonképpen eleve egy hőszigetelt szekrény, ebből a szempontból pipa, hűteni tud, igen, gyárilag tud, hát ebből a szempontból is pipa, innentől kezdve tulajdonképpen csak a fűtést, meg a hőmérséklet vezérlést kell megoldani, meg hát nyilván azt, hogy ki és bevezessük a különböző vezetékeket és kábeleket. Na hát ez nem lesz olyan egyszerű, mert ehhez már készenlétben van a fúró, úgyhogy roncsolásos megoldást fogunk végezni, át fogom fúrni a hűtő oldalát, de előtte elmondom, hogy én miért pont ilyen hűtőszekrényt választottam, ugyanis, amint láthatod, ez egy alulfagyasztós hűtőszekrény, hát nekünk a fagyasztó részre ehhez az erjesztő kabinhoz tulajdonképpen nem lesz szükségünk. Sajnos ez a hűtő olyan, hogy nincs külön kompresszora és nem külön kapcsolható a fagyasztó rész, így nyilván annyival többet fog fogyasztani, hogy a fagyasztó rész is, amikor hűtő módban működni fog a felső rész, akkor annyival több áramot fog fogyasztani, hogy a fagyasztó részt is
hűti, de én, mivel nekünk a napelemrendszer termeli úgyis az áramot, ez a 10-20 plusz watt, amit emiatt fogyaszt, nekem ez nem okoz problémát, viszont ennek a fajta kialakításnak több előnye is van. Egyrészt, hogy magát az erjesztőkabint így nem kell egy állványra állítanom, hanem ugye eleve körülbelül ilyen 70 centi magasan kezdődik maga az erjesztőkabin rész, így sokkal kényelmesebb benne bármit csinálni, hiszen ilyen kézmagasságban, mellmagasságban van az erjesztőtartály, ami egyébként egy 27 literes 3.2-es Firmzilla, és hát ugye így kényelmes magasságban van az egész, és ami még nagyon fontos az az, hogy ennek teljesen sík, lapos az alja, míg az olyan hűtőszekrényeknek, ami alatt nincsen fagyasztó, azoknak ugye itt alul, ott belül itt helyezkedik el a kompresszornak kialakított rész, és ezért itt van egy ilyen nagy lépcsőzetes betüremkedés az aljába, tehát nem sík az alja, meg ráadásul ott a magasságból is elvesz 20-30 centit az a műanyag lépcsőzetes rész, ahol a kompresszor foglal helyet, ennek meg ugye ez a rész ott lent van a fagyasztó részben. Tehát ennek sík az alja, megfelelő magasságban van, és így ez a felső része is tökéletesen megfelelő méretű ahhoz, hogy a Firmzilla elférjen. Látod, hogy ezért ennek kell a hely, közel 90 centi magas a kotyogóval együtt, tehát mindenképpen érdemes ugye akkora hűtőt választani, ahova az általad használni kívánt erjesztő tartály kotyogóstól, meg mindenestől a magassága miatt befér. Ahogy mondtam, kénytelenek leszünk fúrni egy lyukat a hűtőre, mert ugye néhány dolgot be kell vezetnünk. Egyrészt ezt a fűtőkábelt be kell vezetnünk valahogy a hűtőbe, másrészt pedig ennek a hőmérséklet vezérlő egységnek a hőérzékelő szenzorát is be kell vezetnünk a hűtő belsejébe, hiszen ez majd a Firmzilla belsejében lesz, és ott fogja a sörlé hőmérsékletét érzékelni, de maga a vezérlőegység az viszont a hűtőn kívül lesz, meg nyilván ennek az áram csatlakozója is a vezérlőegységen lévő csatlakozóba lesz dugva, tehát a hűtőn kívül kell lennie, és valahol ezeknek be kell jutni a hűtőbe, meg egyébként a jövőben, hogyha például széndioxidot is akarok bevezetni a tartályba, akkor annak a csövét is be kell tudjam valahol vezetni a hűtő belsejébe. Vékony vezetékeknek a bevezetése amúgy megoldható lenne fúrás nélkül is. Minden hűtőnek itt általában a hátsó falon lent alul van egy ilyen gyűjtővájú, és akkor abban egy lyuk, ahol a hátsó falon, a hűtött hátsó falon lecsapódó nedvesség ki tud folyni, és egy csövön lefolyva a kompresszor fölött lévő műanyag tálcában össze tud gyűlni, és onnan el tud párologni. Hát ez így ránézésre egy olyan, nem tudom, 8-10 mm-es lyuk. Igazából a két vékony vezetéket, tehát magát a fűtőkábelt, meg a hőmérsékletszenzornak a vezetékét is ezen át lehetne valahogy erőltetni, de ezzel az a baj, hogy mivel ugye ez egy ilyen alulfagyasztós hűtő, lent van teljesen a kompresszora, és olyan hosszú vezeték kellene, hogy innen beleérjen az erjesztőtartályba, aztán ott le tudjon menni majdnem a padlószintig, és utána fel tudjon jönni ideig, ide akarom felszerelni ezt a vezérlőegységet, hogy olyan hosszú vezetéken nincsen a hőmérsékletszenzornak, meg egyébként is akkor, hogyha bármit kibe akarnék vezetni a hűtőbe, akkor folyton el kellene húzni a falt, ott lent mögötte kellene matatni, meg egyébként valójában ezen a két vezetéken kívül abba a vékony furatba más nem is férne be, tehát ott már a széndioxid vezetéket nem is tudnám bevezetni, úgyhogy én egy sokkal egyszerűbb megoldást választok, ide a hűtőnek az oldalára készítek egy nagyobb méretű furatot, amin onnantól kezdve mindenfélét kibe tudok vezetni, amit akarok. Sokkal kényelmesebb helyen is lesz, meg sokkal nagyobb is lesz, és minden belefér, amit majd szeretnék, meg ráadásul így a megfelelő helyen lesz a vezérlőegység ahhoz, hogy bőven beleérjen majd az erjesztőtartályba a szenzora. Viszont a hűtőt furkálni rizikós dolog, ugyanis a hűtőszekrények úgy működnek, hogy lent alul a kompresszor a benne lévő
gázt összesűríti, és azt a hűtő hátuljában, a falában és a plafonjában elhelyezett csövekbe kiereszti, és ott azok kitágulnak, és ezáltal hűtenek, és hát ebből az következik, hogy a hűtőben különböző helyen, belül a szigetelés belsejében ilyen vékony csövek, részcsövek futhatnak, amelyeket, hogyha eltalálsz, akkor elszökik a hűtőből a gáz, és a hűtő onnantól kezdve használhatatlanná válik. Tehát igazából törekedni kell rá, hogy ezeket a csöveket ne találd el és ne tedd tönkre, amire biztosan lehet számítani, hogy ilyen csövek a hűtőnek a hátuljába, főleg a felső részén a hátuljába szoktak lenni, hogyha bekapcsolod a hűtőt, akkor ott lesz leghamarabb hideg a fala. Ezen kívül még itt az oldalfalaknak a felső részén szoktak lenni ilyen csövek, meg vannak olyan hűtők, ahol a tetejébe, a plafonban is vannak ilyen csövek. Úgyhogy hát igazából vagy az van, hogy egy vékonnyal meg kell próbálni átfúrni, ahol akarod, és remélni, hogy pont nem találsz el semmit, és utána valamivel a lyukon keresztül megpróbálni kitapogatni, hogy ott vannak-e a környéken ilyen csövek, vagy a másik megoldás az, hogy meg kell próbálni eleve olyan helyen átfúrni, ahol valószínűleg nincsenek. Nyilván az ideális az lenne, hogyha lenne valami fajta tervrajz a hűtőhöz, ami megmutatja, hogy hol futnak benne ezek a csövek, de én ehhez sajnos nem találtam. Viszont az az elképzelésem, hogy itt az oldalfalban, ilyen középmagasságban, itt a elejéhez, az ajtóhoz viszonylag közel, mondjuk ilyen az ajtó síkjától egy 4-5 centire beljebb, ott talán már nincsenek ilyen beépített tágulási csövek, úgyhogy én itt fogom először egy ilyen 5 mm-es fúróval átfúrni, és akkor utána egy még vékonyabb, ilyen 3 mm-es fúróval a lyukon keresztül körbetapogatózok majd, és hogyha nem érzek fémet, nem érzek fémcsövet, akkor pedig egy ilyen lépcsőzetes fúróval fogom a megfelelő méretre felfúrni kívülről és belülről is a lyukat, ugyanis az az elképzelésem, ezt majd mutatni fogom, hogy egy 25 mm külső átmérőjű ilyen KPE vízcsőből vágok egy megfelelő hosszúságú darabot, és azt fogom ide a furat belsejébe beleragasztani, és akkor tulajdonképpen azáltal egy teljesen vízálló és szigetelt nyílást fogunk kapni, amelyen utána szabadon ki be lehet vezetni mindent. Most ezzel az ilyen kis vékony 3 mm-es fúróval itt így körbe tapogatózom a lyuk belsejében, hogy hát itt én egyelőre nem érzek benne fémcsövet, úgyhogy keresztül nyomom. És hát mivel ugye a lépcsőzetes fúró az ilyen kópos, ezért így a furatnak a belseje is ilyen kópos lett. Úgyhogy egy ilyen maró fúróval a teljes hosszban megcsináljuk ugyanúgy 26 mm-esre az átmérőt. Látod, hogy ez olyan, hogy itt az oldala az ilyen fűrészfogas. Na, hát tulajdonképpen itt van. Mindjárt behozom a csövet, megnézzük, hogy megfelelő lett az átmérő. De még előtte egy tolómérővel lemérjük, hogy milyen hosszú csődarabot is kell vágnunk. Ezt úgy tudjuk megmérni, a tolómérőknek itt a végében van egy ilyen kitolható pöcök, mérőrúd, és azt pontosan így ide helyezve és áttolva a furaton megmutatja nekünk, hogy kérlek szépen ennek a hűtőnek a falvastagsága az 43 mm.
Na, itt van. És úgy látszik, hogy jól dolgoztunk, mert pont beleillik egész szorosan, és itt meg pont itt is kijön, egy kicsit fordítok rajta, és akkor pont tökéletes lesz. És egy ilyen kétkomponensű epoxival fixáljuk is a helyén. Ennek látod, ilyen keverő csöves a vége, és akkor azt csinálom, egy kicsit kinyomtam, hogy egy néhány millimétert kilógjon, így körbekenem a ragasztóval, benyomom a helyére, és aztán meg a másik oldalt is ugyanúgy körbekenem, és így akkor mind a két vége tulajdonképpen be lesz ragasztózva, a maradékot meg majd körbetöröm, tehát ez így körbe is fogja tömíteni. Na nézzük. Ez már föl volt nyitva régebben. Ugye azért jók az ilyen keverőfejesek, mert látod, ahogy így nyomom benne, így egyből össze is keveredik ebben a fejben maga a kétkomponensű epoxi, és akkor a végén egy tökéletes összekevert állapotú anyag jön ki nekünk a fecskendő végéből. Próbálom úgy, hogy mellé a lehető legkevesebb menjen, és majd aztán természetesen a maradékot, a felesleget letöröljük. És ha már itt van ez az epoxi, mert ugye sajnos egy használat után ezt a keverőfejet el kell dobni, szerencsére gyárilag van hozzá 3-4 darab, de ha már egyet elhasználok, akkor már egyből felragasztom ennek a hőmérsékletkontrollernek a tartó lapját is, ugyanis ennek van egy ilyen műanyag lemez, amire tulajdonképpen magát a kontrollert mutatom, így fel lehet pattintani, tehát hogyha ezt a tartólemezt ide felragasztom, akkor magát a kontrollert ugye erre így rá lehet majd csúsztatni a falon. Majd mindjárt a kontrollert is megmutatom, de előbb akkor ezt ide felragasztom. A ragasztás előtt a felületeket mindig érdemes megtisztítani, én erre ezt a Decaclean Ultra nevezetű cuccot szoktam használni. Ez egy ilyen alkoholos és egyéb tisztítószer tartalmú dolog, kifejezetten ilyen ragasztás előtti tisztításra való, és mondjuk egy papír zsebkendővel le tudjuk tisztítani, és akkor így letörölhetjük vele a felületet, ahova ragasztani akarunk, meg magát azt a műanyagot is, amit fel akarunk ragasztani. Na és akkor így. Na de nem maradott. Ja, basszus, mert az a baj, ezt nem vettem észre az előbb, hogy ez a műanyag lap valószínűleg ahhoz van dizájnolva, hogy itt ez a két téglalap alakú része, erre illene valami kétoldalú ragasztószalagot tenni és úgy felrakni, és ezért ezek egy nagyon picit beljebb vannak, mint a pereme a műanyag lapnak, és így, hogyha ezt a két rész ragasztózod be, akkor nem ragad oda, mert igazából nem ér oda a falhoz. Úgyhogy gyorsan letörlöm róla a ragasztót, és akkor majd valami kétoldalúval, vagy valami más megoldással fogom megcsinálni a ragasztást. Na, következő próba, van ilyen kínai kétoldalas ragasztószalagom, ez nem az a tipikus szivacs, hanem ilyen szürke cucc, és ilyennel ragasztottam fel például a telefontartót az autóba, és azóta is tart, tehát jó minőségű, viszont eléggé vékony, nem tudom, hogy ide most elég vastag lesz, ha nem, akkor két rétegbe ragasztom fel ide erre a műanyag lapra, és akkor úgy viszont már remélhetőleg elég lesz.
Természetesen, hogyha egyből ezzel kezdtem volna, akkor is a felületeknek a megtisztítása akkor is ugyanúgy indokolt, hiszen bármilyen ragasztót használsz, akkor is por- és zsírmentes felület az ideális. Na nézzük, most még mielőtt lehúzom róla ezt a hátuljáról, ezt a szalagot, azért ide próbálom, hogy hát még mindig nem az igazi, úgyhogy rakok rá még egy réteget ugyanebből. Természetesen úgy, hogy leveszem róla ezt a piros szalagot. Ezt a hátuljáról, ezt a védőizét. Igen, így már érződik, hogy ott maga a ragasztó az, ami hozzáér, nem pedig itt a pereme, a szélső pereme ül fel a felületre. Úgyhogy na. Így már elvileg jó lesz, csak igazából azért, alapból azért nem ilyen ragasztószalaggal csináltam. Nem tudom, most lehúzom róla ezeket, mert nem vagyok benne biztos, hogy ez megtartja. Tehát, hogy nem szeretném, hogy egyszer csak arra ébredjek, mondjuk éjjel, hogy leesik a földre a kontroller, mert azért ez nem egy olyan nagyon olcsó cucc, majd mindjárt megmutatom, hogy pontosan mi ez. Ez egyébként a Kegland RAPT Temperature Controller. Na nézzük, kb. Ide akartam. Egyébként jó erősen tartja. Csak hát azért ennek ezekkel a vezetékeivel, meg két ilyen elég komoly dugaszolóajzat van rajta, ennek azért van súlya, nem tudom mennyi lehet, egy 1,5 kiló kb. Így mindenestől. Na, így, nagyon jó, na figyelj, mutatom. Így szépen itt van szemmagasságban a hűtőnek az oldalán, és akkor itt szuperül lehet majd programozni, sőt, igazából ezt applikációból lehet. Ez a Keglandnak az ilyen hőmérséklet szabályozója, most ebben részletesen nem akarok belemenni, a lényeg az, hogy egy telefonos applikációból is lehet programozni, és akkor egészen többféle hőmérsékletet meg időtartamot tartalmazó programokat lehet beállítani, és akkor annak megfelelően tud a fűtésre és a hűtésre is áramot adni, tehát a szükség szerint, hogyha emelni kell a hőmérsékleten, akkor a pirosra, ha csökkenteni, akkor meg a kékre ad, nyilván a kékbe fogom dugni a hűtőt, a pirosba pedig a fűtőszálat, azt is mutatom mindjárt, hogy fogom beszerelni, és akkor tulajdonképpen szükség esetén a fűtést és a hűtést is egymással összehangoltan tudja szabályozni, mindez programozható telefonos applikációból, de ebben most nem akarok részletesen belemenni, mert ezt a kontrollert egy külön videóban részletesen be fogom majd mutatni. Most nekünk annyi a lényeg, hogy itt az előbb készített furaton, csővel kibélelt furaton keresztül itt szuperül be lehet vezetni a hőmérséklet szenzort, és akkor az itt a belül lévő fermzillában majd szuperül elhelyezésre tud kerülni. Most egyelőre ide kívülre kiakasztom. Nézzük a fűtőszálat. Erre a célra, hogy a hűtőben, vagy hát az erjesztő kabinban fűtést, meleget tudjál csinálni, erre többféle dolgot szoktak használni, de a legáltalánosabb az valamilyen fajta terrárium fűtés, méghozzá azért, mert ezek egyrészt automatán önmagukat szabályozva egy bizonyos teljesítménnyel üzemelnek, de nem forrósodnak fel, mint az egyéb ilyen villanytűzhelybe vagy egyébbe való fűtőszálak, amik ugye több száz fokot elérnek, ezek annál sokkal alacsonyabb hőmérsékleten működnek, és
Ráadásul hát egy nagyon alacsony energiafogyasztással lehet a számunkra megfelelő hőmérsékletet elérni vele. Ezekből többféle van ilyen teljesen lapos, szinte papírvékonyságú fűtőlapok, amiket egyrészt vagy a hűtőnek a hátuljába, vagy az oldalára fel lehet szerelni, de szerintem az nem olyan szerencsés, mert igazából úgymond a hűtésnek kicsit útjában van, tehát ugyanazon lefedi azt a hátlapot, ahol a hűtő hűteni is szeretne, vagy azt úgy is lehet alkalmazni, hogy magára rá szokták tenni, mondjuk egy celluxal ráragasztani az erjesztőtartálynak az oldalára kívülről, de igazából én ezzel nem akartam szórakozni, hogy mindig rá kelljen tennem, meg le kelljen szednem, úgyhogy én egy ilyen fűtő kábelt vettem, ez konkrétan ez a Terrario márkájú, de valójában szerintem teljesen mindegy, hogy miért veszel. Én ezt találtam legolcsóbban, és mivel nem tudom még így előre, hogy pontosan mekkora fűtési teljesítményre lesz szükségem ahhoz, hogy mondjuk a 20-25 liternyi sörlevet ebben a kamraméretben akár 35 fokon is tudjam tartani majd, amikor mondjuk Quake élesztővel erjesztek. Ezért a legnagyobbat vettem meg, ez egy 9 méter hosszúságú és 80 watt maximális teljesítményt tudó kábel. Ez így néz ki, ez körülbelül maga a kábel része az olyan 3,5 mm-nek néz ki, meg itt a végén van egy ilyen záró rész, ami körülbelül ilyen 6 mm-nyi, tehát hogyha nem fúrsz ilyen nagyobb lyukat a hűtőre, akkor azzal számolni kell, hogy ez nagyjából ilyen átmérő, és az az elképzelésem, hogy ide az ilyen polctartó, kis kitöremkedő kis polctartókra így fel fogom ragasztani ilyen gyurmaragasztóval, majd azt mutatom, és akkor itt szépen mindenhol körbe felragasztom, és akkor tulajdonképpen ez fixen ott lesz, és amikor szükséges, akkor ezt tudja bekapcsolni a vezérlő, amikor szükséges, mert hűteni kell, akkor meg a hűtőt fogja működtetni, és így mindig be fogja tudni állítani a szükséges hőmérsékletet. Na, mutatom, hogy ezt mivel rakom fel. Ez gyurmaragasztó, ahogy mondtam, hát tulajdonképpen ez ugyanolyan, én ilyet vettem, ez ugyanolyan, mint a Blu-Tack, sokan azt ismerik. Ez egyfajta ilyen kis fehér gyurmaszerűség, és ez nem szilárdul meg soha, hanem ilyen gyurma állagú marad, viszont ahhoz elég jól tapad, mert ez az egész kábel, ez a 9 méter hosszú kábel, ez körülbelül az egész szerintem ilyen 30 deka, tehát ezt egy csomó helyen ilyen gyurmákkal odafogatva szerintem ez bőven meg fogja tudni tartani, és ráadásul ez rugalmas marad, és így amikor esetleg a kábel melegítés, a hőtágulás miatt egy picit mozog, azt is el fogja tudni viselni a ragasztó, hiszen rugalmas. Ugyanezt a hűtőt teljesen kimosta és kifertőtlenítette a feleségem, mielőtt ide beállítottuk, de azért ezzel a tisztítószerrel a ragasztás előtt itt ezeket a polctartókat áttörlöm, ez sosem árt, a ragasztó akkor tapad jól, hogyha teljesen tiszta felületre használod. Ja, és hát ez nagyon fontos, hogy ezt is először be kell vezetni, mert ugye maga a villásdugó része az nem férne át, tehát bentről kifelé nem tudnánk átvezetni, úgyhogy először kívülről az egészet át kell húzni. És akkor most jön az, hogy itt így elkezdem. Ez itt így kívül viszonylag lazán legyen, és akkor itt elkezdem itt belül felragaszgatni ezzel a gyurmával ide a polctartókra. Na, hát így néz ki
a dolog. Belülről, ahogy látod, majdnem kétszer körbeért a fűtőkábel. Most egyébként be is fölnyomtam a hőmérsékletet, a célhőmérsékletet 24 fokra, úgyhogy most beindult a kábel, elég jól melegít, így éppenséggel rajta lehet tartani a kezet, de azért elég meleg, szerintem egy ilyen 45-50 fok körül lehet, valószínűleg annyit tud maximum, de hát annyira nem lesz szükségünk, ugye, hogyha egy ilyen maximum 35 fok körül fogok szerintem kvejkélesztővel éleszteni, vagy erjeszteni, tehát az teljesen rendben van. Itt érezni egyébként, ahol itt duplán van a kábel, hogy itt ez a ragasztott rész is átmelegszik, majd meglátjuk, arra kíváncsi leszek, hogy ez a ragasztó mennyire puhul meg a hőtől, mennyire fogja bírni. Remélem, hogy jó lesz, hogyha nem, akkor majd úgyis értesültök róla, mert akkor át fogom variálni. Ezt is egyelőre jónak tűnik. Ja, és egyébként a szenzor pedig úgy lesz, mert létezik amúgy a Keglannak úgynevezett RAPT PIL nevezetű fajsúly és hőmérsékletmérő ilyen kapszulája, amit bele lehet tenni az erjesztőbe, és akkor egy tölthető akkumulátorral ott a belsejében úszva méri a hőmérsékletet, de én azt most nem szerzek be, mert az viszonylag drága, viszont azt meg fogom tudni csinálni, van egy Thermovel nevezetű eszközük, amit tulajdonképpen ide a fennvizelának a tetejébe fúrt lyukba bele lehet nyomástartó módon teljesen szigetelten tenni egy olyan egyik végén zárt rozsdamentes acélcsövet, amibe bele lehet majd ereszteni ezt a hőmérsékletszenzort, tehát valójában ez is a sörlének a közepébe, az erjesztendő sör közepében lesz a hőmérséklet mérő szenzor, és ezáltal igazából tökéletesen azt fogja mérni, amire nekünk szükségünk van, és ténylegesen nem a hűtő oldalának a hőmérsékletét fogjuk mérni, hanem magának ténylegesen a sör közepének a hőmérsékletét, hiszen nyilván azt akarjuk, hogy az legyen azon a megadott hőmérsékleten, amit beállítottunk. Úgyhogy ez így lesz majd, ez majd még érkezik, ezt majd egy következő videóban, ahol az erjesztést fogom részletesen bemutatni, ott majd azt is látni fogod. Pirosba bedugtam a fűtőkábelnek a végét, a kékbe pedig a hűtőnek a villásdugóját, és akkor így most már tudja vezérelni a vezérlőegység. Ezt, ahogy mondtam, telefonos applikációban lehet programozni, és ott ilyen többféle időtartamot és hőmérsékletet tartalmazó programokat készíteni, és azt erre rátölteni, de mondtam, erről lesz majd egy külön videó. Egyébként ezt is megvehetitek a Hopline-nál, ahogy mondtam, a webshop linkje bent lesz a leírásba. Na tehát, hogyha ilyen egyszerű állásban vagyunk, akkor itt csak a most pillanatnyi és a célhőmérsékletet mutatja, és hogyha a célhőmérsékletet itt lejjebb viszem a most mutatott 22,6 alá, akkor elvileg el kell, hogy indítsa a hűtőt azáltal, hogy ide a kék villásdugóba, vagy mi ez, kék dugaszoló ajzatba ad áramot. Na, és itt látszik is, hogy itt mutatja a kis hópelyhet, tehát hűtés üzemmódban van, és látszik, hogy a hűtőnek a lámpája ki is gyulladt, tehát kap áramot, és hallatszik is, hogy beindult. És akkor így tulajdonképpen a célhőmérséklethez képest mindig, hogyha följebb vagyunk, akkor hűteni fog, ha lejjebb vagyunk, akkor pedig a fűtőszálat működteti, és gyakorlatilag így mindig a célhőmérsékleten fogja tartani a sörünket. És a furat pedig így néz ki belülről, most már szinte teljesen megkötött a két komponensű ragasztó, és így néz ki kívülről. Szerintem teljesen jó lett, és akkor ezt meg, hogy igazából itt ne veszítsünk hőmérsékletet, ezt ide valamit, egy ilyen szivacs darabot be fogok tömni, és akkor azáltal ezt a lyukat, ezt a furatot le lehet zárni a kábelek, vezetékek mellett, ne járjon a levegő. Úgyhogy a programozhatóan hűthető és fűthető erjesztő kabinról mára ennyit. Szerintem teljesen jó lett, én elégedett vagyok vele, remélem, hogy nektek is tetszik, remélem, hogy sikerült hasznos ötleteket mutatnom a számotokra is egy hasonló projekt elkészítéséhez. Hogyha így van, akkor kérek egy lájkot, kérek egy hype-ot, mert most már azt is lehet,
iratkozz fel, ha még nem vagy, mert iszonyatos sok sörfőzős videó jön a jövőben, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!